Sziasztok és üdvözlök mindenkit az év első videójában. Úgy gondoltam, hogy ebben a videóban most folytathatnám a Clint Eastwood filmek bemutatását, a soron következő pedig nem más, mint az Elcserélt Életek című film. Akit érdekel, az tartson velem. Clint Eastwood következő filmje a Levelek Iwo Jimából után az Elcserélt Életek. És ezt már így előjáróban elmondhatom, hogy ez már sorba a sokadik olyan filmje, ami kiemelkedő volt. Ugye, ha jól emlékszem, kezdődött a Titokzatos folyóval, utána Millió dolláros bébi, a Dicsőség zászlaja, Levelek Iwo Jimából, és ugye az Elcserélt Életek, és nem sokkal utána ugye következett a Gran Torino is, és mint említettem, egy kiemelkedő filmet alkotott ismét Eastwood. Itt csak rendezőként vett részt a folyamatban, tehát ebben a filmben ő nem szerepel, és ezt most sok év után nem a Warnernál forgatta, hanem a Universal stúdiónál. Főleg az előző filmje bukása miatt, ami nem hozott annyi bevételt, és ugye korábban ő már dolgozott a Universal stúdiónál, úgyhogy most újból visszatért oda, és a film forgatókönyvét még a 70-es években, az 1970-es években írta egy J. Michael Straczynski nevezetű ember. Egy igaz történet alapján írta meg a forgatókönyvet, és ezt a forgatókönyvet, vagyis ennek a megfilmesítési jogait vette meg Ron Howard, de aztán ő mégsem készített belőle filmet, hanem Clint Eastwoodnak ajánlotta fel a rendezési lehetőséget, és Eastwood ezt elfogadta, tetszett neki. A forgatókönyv nem is javított rajta, de Ron Howard viszont producerként ettől függetlenül részt vett a készítésben az Imagine Entertainment produkciós cégén keresztül. A film főszereplőjét Angelina Jolie alakítja, aki Eastwood elmondása szerint azért őt választotta, mert az ő arca illett a legjobban ehhez a szerephez, ehhez a történethez, és szerepel még a filmben John Malkovich is, aki már szerepelt egy korábbi Clint Eastwood filmben, a Célkeresztben című filmben láthattuk már őt. És ugye egy igaz történetet dolgoz fel a film, ami szerint az Angelina Jolie által alakított Christine Collins egy nap elmegy dolgozni, és amikor hazaér, akkor a kisfiának nyoma veszik. Nem találja otthon, bejelenti a rendőrségen, elkezdik keresni, de hónapok telnek el eredménytelenül, és több hónap után kap egy telefonhívást a rendőrségtől, hogy megtalálták a fiát. Nagy boldogan ki is megy a vasútállomásra, jön a megdöbbentő tény, amikor szembesül, hogy hát nem a saját fiát hozták vissza. Ám a rendőrség holtig állítja, hogy az bizony az ő fia, csak az asszony nem ismeri meg, és akkor itt kezdődik a Christine Collinsnak a küzdelme a hatóságokkal és a rendőrséggel szemben. Szerintem rendkívül jól meg lett csinálva ez a film, nagyon jól összerakták, megcsinálták a színészek, szerintem nagyon rendben vannak. Angelina Jolie-ra tényleg nagyon illik ez a szerep. Maga az egész filmnek az atmoszférája ilyen szomorú, drámai, a film színezése is ilyen
szürkés, barnás, az is ilyen szomorkás, nem egy vidám film. Leginkább azoknak ajánlanám, akik szeretik az igaz történeteket, vagy szeretik az ilyen szomorúbb, drámaibb filmeket, vagy akik saját példámból kiindulva Clint Eastwood miatt néznék meg a filmet, nekik is tudom ajánlani. Tényleg egy kiemelkedőbb alkotása lett a 2000-es évek után. Egyébként ez a magyar DVD kiadás ilyen egyszerű platina gyűjteményes. Belülről így néz ki. De egyébként beszerezhető magyar vonatkozással Csehországból egy Blu-ray kiadása ennek a filmnek, úgyhogy akit érdekel, neki tudom ajánlani. Egyébként extrákat is tartalmaz magyar felirattal, ilyen film készítésének a bemutatása, Eastwood rendezői technikája, látványtervezés, és egyébként abszolút pozitívan nyilatkozik Angelina Jolie is Eastwoodról, mint rendező, hogy nagyon könnyű és jó vele együtt dolgozni, és ezt már több színésztől is hallottam, meg olyanoktól, akik együtt dolgoztak Eastwooddal, mert hát azért nem minden rendezőről hallani ilyeneket, csak hogy a legnagyobbak közül említsek párat, például Alfred Hitchcock vagy Stanley Kubrick. Hát róluk azért lehetett hallani, hogy igen kemény munkamódszereik voltak. Na de összességében ennyit szerettem volna mondani erről a filmről. Tényleg tudom ajánlani mindenkinek, viszont nem egy vidám film, elég szomorú. De hát ez a valóság, ugye igaz történet alapján készült film. Köszönöm szépen, hogy végignéztitek ezt a videót. Remélem, hogy tetszett nektek. Ha láttátok már a filmet, akkor írjátok meg, hogy nektek mi a véleményetek róla. Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Köszönöm szépen még egyszer, és jó filmezést kívánok mindenkinek. A legközelebbi videóban találkozunk, addig is sziasztok!